Várjál, hoppá üttetik, akkor ráérünk meg. Úgy tedd le, már én vagyok a... Jelenlegi hőmérséklet -6 fok. Na, szép. Te mit csinálsz? De közben a csávot is fényképezzétek ott meg a költésen. már. Nem kietek. Látom, hogy még mindetlen. Dina, hoppita! Hoppita, megelőz mindenkit! Oké, gyakorol év közben csávot, figyelj! Ez a hoppé! Fáj, víz! Hogy az autóját? Gyerünk, vetted le a papucsot, te Göri! Igen, mindenki vagy ráin. Hopp! Gyere! Könnyen! Gyere, piros gatyúba vagy! Van! Szopjad! Jaj, Csien! Egy bű! Gyere! Megszakja a kaputot, Gyuri! Itt újra kap fogadást! Vaj! Emberre! Hideg van még, hideg! Nem melegedtünk még be! Nem is fog! Nem én az a akartam! Jaj! Már mardultok! Nem kell tenni magam! Nem, te! Elég lesz fiúk szerintem. Még van a 3 perc? Á, nyomjad! Nyomjad! Egyébként! Úgy nem olyan hideg. 10 perc és 15. De fönt is kamerán. Eltérik a lábom. Kicsit hülyének néznek már neki. Hú lesz. Leégtél, majd így járok. Dobd be! Annak kopuzol, ez nem állja. Ez az. Yes! Nem baj! Olyan még a húgos pászolsz. Na még van 3. Jaj, de a hú, de ide! Elég. Szerintem a szegény játéknak. Jó, hogy ide. Egy csoportképet. Jó, csoportképet. Gyere! Várja! Csak lassan. Most már mindegy. Nem minden. Gyertek, penicillin a 2-es autóba. Mi akarsz felülni? Többek és az örök közül hátad. Péter pőfázik a segged, ne ülj. Az a legkölcsebb, csak maradjanak meg a húzat. Ja, persze. Hé, most ki kéne baszni, hogy a föntiekkel neki futni a tisztát. Vesték a köröt. Hogy mondja, hogy ki kéne baszni?